Melyik a világ legjobb túramotorja? A BMW GS szériát azért tartják sokan a legjobb túramotornak, mert az 1200 köbcentis boxermotor és a BMW egyedi futómű fejlesztése olyan párosításnak tűnik, amivel tényleg ki lehet motorozni akár a világból is, legyen az közút vagy offroad. Konkrétan ez a GS 1200 olyan extrákkal van felszerelve, amelyek a motorozást egy teljesen új szintre emelik. Talán ez a menet közben is automatikusan működő futómű állításnak köszönhető, hiszen a futómű keménysége az adott útviszonyoktól és dőlésszögtől függően nagyon finoman változik. Mondjuk az tény, hogy nem egy kis darab motor, de egy idő után rá lehet érezni a technikájára, és meg lehet tanulni a motort nagyon könnyedén irányítani. Én például a 170 centis magasságommal és 70 kilós súlyommal is boldogan elbánok a nehezebb manőverekkel is. Egyesek szerint csúnya, szerintem viszont az egyik legszebb motor ebben a kategóriában. Ha te is szeretnél egy ilyet kipróbálni, vidd el tőlünk pár napra, és azt a pár napot élvezd ki, amennyire csak tudod. Ha pedig nem szeretnél lemaradni hasonló videókról, kövess be, mert jövök még.